Sziasztok, a Testnevelési Egyetem tornaterméből jelentkezünk. Hallottál esetleg a Mozgás Hálózat portálról? Én például az aerobikot szeretem, és ezért jelentkeztem rá, hogy így megismerhettek különböző edzőket például, vagy azokat, akik szeretik ezt a sportot. Önnek mi a kedvenc sportága? Hát mondjuk ez az aerobik, és most már a futás. Mi az a legek tornája, és hogyan jött az ötlet a szervezéshez? Tulajdonképpen úgy jött az ötlet, hogy szerettem volna mindenkit megtornáztatni, és azért jött ez a legek, hogy a legöregebbek, a legfiatalabbak, a legbátrabbak, a legkevésbé bátrabbak, illetve azok, akik a legtúlyosabbak, a legvékonyabbak. Ez az a cél, hogy mindenki számomra egy hogy mindenki szeretne változni, mindenki szeretne egy egészséges életmód felé nyitni, és úgy gondoltam, hogy erre egy ilyen elég ötletes név az, hogy legek tornája. Én úgy gondoltam, hogy elsőnek leszünk ilyen 20-30-an, de az álmom vált valóra, mert most több százan vagyunk. Úgy gondolom, hogy remélem, hogy ez eléri az 1000-es létszámot is. Én mindig azt gondolom, hogy a legfontosabb dolog ebben az egészben az, hogy átadd azt, amit szeretnél. Tehát mindenféleképpen át kell jönni az órának. Az lehet színpad, lehet óra, tehát akkor a kis teremben, nagy teremben 10 embernek, 500 embernek, több ezer embernek, ez abszolút nem ettől függ. Lényeg az, hogy azt hiszem a lehető legjobbat nyújtsd, és mindenki számára elér azt a célt, amit ők szeretnének megvalósítani. Ez egy jó dolog, ez az ingyenes heti egy alkalmas mozgás, tehát érdemes népszerűsíteni a sportot. Sok mindenkinek van hozzá kedve, és ha itt megnézi, hogy milyen, akkor esetleg máskor is elmegy. Meghaltam, azt mondtam, hogy nem nehéz, de most 3 hónap óta most jöttem először, és nem bírom. Elpusztulott, de nagyon jó volt, isteni. Nagyon jól éreztem magam, megmondom őszintén, az életemben nem aerobikoztam, még ráadásul nem is kapuér aerobikoztam, mert ha jól tudom, akkor ez az, de hát mit nem mondjak, kifulladtam, pedig most már lassan 2 éve aktívan járok edzeni, mondjuk az bodybuilding, de megmondom őszintén, hát erős volt, kifulladtam. Az első 10 percnél azt hittem, hogy vattát köpök. Én fotomodellkedésből és profi táncból éltem, és sajnos 3 évvel ezelőtt rám jött plusz 20 kiló, amiből 10 rám fér, 10-et viszont le kellett adni, és megmondom őszintén, nagyon-nagyon sokat küzdöttem azzal a 10 kilóval is, hogy leadjam, úgyhogy én mindenkinek csak azt tudom mondani, hogy még idejébe kezdje el az edzést, és nem szégyen, mert a test nagyon meghálálja, úgyhogy én soha többet nem szeretnék 1 kilót se hízni. Éljetek egészségesen, mozogjatok nagyon sokat, és igyatok sok vizet, és látogassatok el erre az aerobik órára, mert mindenképpen megéri.